Az alvás életünk létfontosságú és nélkülözhetetlen része. Szükséges a feltöltődésünkhöz, a testünk regenerálódásához és a napközben szerzett élmények feldolgozásához. Elengedhetetlen tehát, hogy fekvőhelyünk tökéletes pihenést biztosítson. Mivel mindannyian különbözünk egymástól, az igényeink is eltérőek. A Dr. Dream mindenki számára kínál megoldást. Nálunk nem csak a matracok típusa között lehet válogatni, hanem minden másban is. Akár teljesen egyedi összetételű, alakzatú és méretű matracokat is elkészítünk önnek. A Dr. Dream matracok és párnák magyar termékek. Alapanyagaink Magyarországról származnak, és gyártásuk is itthon zajlik. A Memoria matrac egyesíti a NASA által kifejlesztett Memoria Foam és a nagysűrűségű ortopédikus hideghab matracok előnyeit. A biztos tartást a hideghab alap adja, a nagy viszkoelasztikusságú polietilénhab pedig lehetővé teszi, hogy a Memoria matrac tökéletesen kövesse az ön testvonalát, így biztosítva a megfelelő alátámasztást egész éjjel. A Dr. Dream matracok káros anyagok és színezékek nélkül ergonomikus kiképzéssel készülnek antiallergén alapanyagokból. Szellőzésük kiváló, belső húzatuk 100% pamut, és el vannak látva egy levehető, mosógépben mosható húzattal is. Legyenek tökéletesek álmai, ébredjen energikusan és kipihenten. Válasszon a Dr. Dream termékei közül, vagy rendelje meg tőlünk akár egyedi igényeire szabott leendő matracát és párnáját. A szállítás költségeit mi álljuk, hogy ön jól aludjon.